Gyorsan meg kell találnom őket. Songohan, Krillin, Bulma, segítek nektek! Itt van egy. Meg még egy. Jól érezhető, hogy mind a kettőnek különleges ereje van. Krillin és Songohan együtt vannak, súlyosan megsérültek. 3 másik erőt érzek a közelükben. Többen vannak, de én jól felkészültem. Elérkezett az idő, hogy bebizonyíthassam. Érdemes volt keményen edzenem.